Srácok, most valami totál para történt velem. Szóval is kezdjük el. Szombat este előttem videózni, Minecraft építés, minden rendben. Felvettem pár klippet, gondoltam, hogy holnap megvágom ezeket. Idén menni aludni. Vége a videózásnak, lekapcsoltam a Minecraftot, gépet is kikapcsoltam, mert gondoltam, ne menjen a gépem, hogy este ne menjen, mert minek is, túlforrósodik. A lámpát is leoltottam, ideje aludni. Lefeküdtem az ágyamba aludni, gondoltam, hogy jó, de végre kapcsolt a gép, monitor, minden szupi, minden szuper, nyugodt éjszaka, jó éjszakát, oké. Egyszer csak észrevettem, hogy a monitor világít. A gépen magától bekapcsolt. Mondom magamba, ez lehetetlen, hiszen én úgy emlékszem, hogy kikapcsoltam a monitort is, meg a gépet is. És a Minecraft fut rajta, a karakter mozog, nincs senki a szobába, leépít valamit. Próbáltam kikapcsolni a gépet, az egér és a billentyűzet nem reagált. Ez nem normális. Tényleg valaki eltűnt a gépembe? Lépések, billentyű, kattogása, mintha a világ életre kelt volna. Mi történt itt? Szombat este minden csendes, és mégis valami mozog a gépemen. Ez túl para, soha többet nem alszom el a gép mellett. Holnap megpróbálom megnézni, mit vett fel a Minecraft, de most tényleg félek hozzáérni a gépemhez.